Sziasztok! Egy olyan hármas kapcsolati kirakást csinálok, amelyben a középső személy az a hölgy. Tehát most másik nézőpont, vagy másik fajta következik. Egyszer csináltam már ilyet, úgyhogy most úgy gondoltam, hogy ezt megismételjük, már az már legalább 2-3 hete volt, vagy nem is tudom, hogy mikor. Az én értelmezésem szerint van két pár, akik együtt élnek, és akik nem élnek együtt, és a középső személy az mind a kettő kapcsolódásban ugyanaz, jelen esetben nő, és a párjaik, az pedig, hát mindenki döntse el, hogy kik a párjaik. Tehát ők, akik a mindennapjaikat együtt élik meg, együtt egy háztartásban élnek, pontosabban így mondom, a másik kapcsolódásban pedig nem közös háztartásban élnek, hanem külön-külön valahol máshogy, bár tölthetik együtt a napjaikat, de ettől még nem ők vannak együtt, hanem a másik fél. És az egyéb variációkat azt kérlek ne. Szóval azért bőven ennyi ez is. Próbáljátok ide besúvasztani a magatok verzióját, hogyha nem ennyire egyértelmű. Jó, akkor meg is kezdünk, úgyhogy megnézzük, hogy mi a helyzet abban a kapcsolatban, magával a kapcsolattal, mi a helyzet, ahol ők a közös háztartásban élnek. Tehát mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, és kettőt kérnék szépen mindkét fél részéről. Először a közös háztartásban élő társ hogyan éli meg a kettejük kapcsolatát, ő hogyan éli meg, és a középső személy hogyan éli meg azt a kapcsolatot. Megnézem közben, mert ez most így ilyen újfajta kamerabeállítás, és nem tudom még, hogy meddig nyújtózkodhatok. Jó. No. Akkor így, talán még följebb is mehet. Szóval az látszik, hogy a társ, ha van közös gyerek, akkor ő úgy gondolja, hogy itt van egy közös gyerek, és a lelkésszel pedig azt valószínűsíti, hogy ez egy hivatalosan szentesített kapcsolat, tehát egy valódi házasság, ami nem feltétlenül kell templomi esküvő, de a lényeg az, hogy volt egy esküvő, legalábbis ami most energia itt van. Ebben az esetben a társ így gondolja, hogy ez egy kapcsolat, egy házassági kötelék, ahol gyerek is van. A középső személy viszont bár kitart és hűségesen kitart, inkább így mondom ezt a hűségest, mert hogyha van harmadik fél, akkor a szó másik értelmében nem használnám a hűségest, inkább azt, hogy hűségesen kitart, tehát hogy ez a hosszú időn keresztül kitart ebben a kapcsolatban, annak ellenére, hogy hát nem túl jól érzi magát benne. Na, és akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg itt a gyerekről. Mi az, amit itt még a társ ehhez a kapcsolathoz hozzátesz. És a lelkészhez is kérek szépen. Úgy látom, hogy úgy éli meg, hogy ebben a kapcsolatban a vágyak tekintetében valami nagyon megváltozott. Lehetséges, hogy eltávolodás van a felek között, de az is lehetséges, hogy valamit sejt a társ,
és akár lehet, hogy ennek hangot is ad. Mert itt nagyon, tehát kétszeresen is kijön az, hogy ő benne a féltékenység az úgy ott motoszkál, féltékeny a középső személyre, féltékeny arra, hogy vajon mi történik, így a háttérben, amiről nem tud, és lehetséges, hogy ennek csak az is alapja, hogy megváltozott egymás iránt a kémia. Tehát ahogyan eddig működtek, az most így elkezdett nem működni, elkezdett így valahogy más irányba fordulni a dolgok, és ő ebből arra következtethetett, hogy itt bejött valaki a képbe, aminek vagy szóvá tette, vagy legalábbis fontolgatja ezt a dolgot. Na és akkor megnézzük, hogy a hűségre milyen plusz információ érkezik. És a szomorúságra is. Úgy tűnik, hogy itt a középső személy szomorúsága tényleg nagy, mert a vágyait, vagyis a reményeit nem látja, hogy hogyan tudná megvalósítani, illetve ezzel a házassággal összefüggésben nem is nagyon vannak már reményei, mert legalábbis így magában így végig gondolta, és arra az eredményre jutott, hogy itt neki nincs már mit keresnie. Ugyanakkor pedig ott vannak a hétköznapok, amiket úgy hozzászokott. Lehetséges, hogy ott van a jólét is, vagy legalábbis az az életszínvonal, amihez itt hozzászokott, és ő neki ezen el kell gondolkodnia, hogy olyan dolgok juthatnak eszébe most, így a magába fordulása, a magába nézés hatására, hogy amiben korábban nem gondolkodott, hogy ők, ami neki természetes volt, az most hogyan alakul a jövőben. Vagy hogy mitől volt olyan természetes, és hogy valójában az tényleg, hogy jött létre, vagy kitől, mitől, tehát hogy mennyi szerepe van ebbe a társának, és mennyi van ő neki. És most itt az látszik, hogy ő ilyen szempontból is itt marad, ilyen szempontból is kitartó, és itt van, mert hogy még egyelőre, úgy látom, a feltérképezés időszakában van itt a középső személy ebben a kapcsolatban. Na és akkor odébb teszem, és megnézzük, hogy a másik kapcsolat hogyan működik. Mit lehet tudni arról a másik kapcsolatról? Ott először a középső személy részéről kérek kettőt, hogy őt, vagy 2 lapot, utána a másik társról is, hogy hogyan élik meg azt a kapcsolatot. Tehát 2 a középső személy, hogy hogyan viszonyul ahhoz a kapcsolódáshoz. És a társ, a harmadik fél, hogyan viszonyul hozzá. Hát úgy látom, hogy a középső személy az sok mindent, itt most az jutott eszembe, hogy ő nagyon a negatív dolgokra fókuszál. Úgy hiszem már jó régóta, és akkor itt az ellenségnek kérnék szépen, hogy milyen negatívumokra fókuszál ő. Mi az, ami... És a hűségre is kérek.
Hát bizony, tehát itt ez a kettősség mutatkozik meg, amit ott az előbb láttunk, ugyanúgy, tehát hogy ő magában néz tulajdonképpen, és ott számba veszi is, még csak ez jut eszébe, mint nehézség, hogy számba veszi az értékeit, az anyagiakat, és az ő életvitelét, az eddigi életvitelét, ugyanakkor számba veszi azt is, hogy ez a kapcsolódás érzelmileg mennyire más, mint amit egyébként a másik kapcsolatban tapasztal. Lehet, hogy ennek hangot is ad, de legalábbis megfogalmazódik benne, hogy ez egy teljesen más érzelmi alapokon lévő kapcsolat, és hát ez az általános reakció, amikor egy ilyen kapcsolódás az életünkbe jön, hogy jaj, de kár, hogy miért most jött, miért nem előbb, miért nem akkor, miért nem így, miért nem úgy, vagy de jó lett volna, hogyha így másképp alakulnak a dolgok. Szóval itt én ezt érzékelem, ezt a sopánkodást, mondjuk így, és akkor ez a negatív boom, amit ott az elején éreztem. Hát a társ a harmadik fél részéről, hát ő pedig, hát tőle meg ilyen boldog energiát érzékelek, de most akkor a szerencsére kérek, hogy itt mit jelent a szerencse. És az levél. Hát lehetséges, hogy itt akár az is lehet, hogy a középső személy panaszkodott arra, hogy a házasságában milyenek a viszonyok, tehát hogy néha veszekednek, hogy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogyan az jó lenne. Ugyanakkor pedig a harmadik fél részéről lehet érezni a féltékenység energiáját is, és arra vágyik, hogy egyrészt ne legyen már olyan féltékeny, tehát legyen már egy kicsit belátóbb, hogy a középső személynek igenis van a házassága, van a kapcsolata, de hát mégis ott van. Tehát, hogy ő arra törekszik, mondjuk így, vagy az van itt a kapcsolati energiájában, hogy ő neki ott van a féltékenység energiája, bár ő ezt nem szeretné, hogy ez így hosszú távon itt maradjon. Na, megnézzük akkor, hogy mit gondolnak egymásról, mit gondolnak a felek. Úgyhogy ezt nézzük először, hogy mit gondolnak egymásról a felek, hogyan gondolkodnak. Mit gondolnak egymásról? Először a házasságban élők, most mondom így, mert hogy ott ugye kijött. Kettőt kérnék szépen, a társ hogyan gondol a középső személyre, a társ hogyan gondol a középső személyre. Ezt nézzük meg. És a középső személy hogyan gondol a társra. Láthatóan a társ azt gondolja, hogy egy hazudozóval van dolga, szinte már betegesnek érzékeli, hogy milyen módon hazudik. Lehetséges, mint mondtam, hogy neki feltűnhetett az, hogy hogyan, tehát hogy itt van valaki a képben még rajta kívül, és ebből a szemszögből figyeli már a kommunikációjukat, az életüket, és akkor itt a hamisságra kérnék szépen. És a betegségre is kérek.
az látható, amit mondtam az előbb, hogy rengeteget gondolkodik azon, hogy itt mennyire tartja meg a középső személy az ígéreteit, mármint az esküt, a házassági esküjét, meg a házassági fogadalmait, ha volt ilyen, és hogy tulajdonképpen azok mennyire tudják visszatartani a középső személyt bármiben is, mert itt megint látszik az, hogy ő érzékeli a harmadik félnek a jelenlétét a kapcsolatukban, és szeretné, hogyha eltűnne, így mondom. Tehát szeretné, hogyha visszaállna a családi béke, szeretné, hogyha úgy helyreállnának a dolgok. És a középső személy részéről pedig, hát nem tudom, hogy mi ez a vágy itt az ő részéről, hogy mire vágyik, de akkor megkérdezzük, hogy mi az a vágy. És a pénzre is, kérlek szépen. Hát reméltem, hogy azt tudom mondani, hogy azért, ha nő a középső személy, akkor nem annyira anyagias, mint a férfi esetén, de hát nem nagyon tudok nagyon nagy különbséget tenni. Megint itt is csak azt látom, hogy ő mérlegeli az anyagi, tehát az előbb is nagyon domináns volt már az, hogy ő az eddigi életszínvonalukat, a felhalmozott közös vagyonukat, azokat mérlegeli, és azok vonatkozásában így hát abba belemerül, és ezt gondolja itt, vagy ez a fókusz a társával összefüggésben, hogy tényleg, hogy mit hoztak ők létre, és tulajdonképpen, hogy a kettejük kapcsolata az pozitív és gyümölcsöző volt, viszont itt az anyagiaknak a előre tolulása az ilyen látható, egyértelműen látható a középső személy részéről is. Tehát lehetséges, hogy ő valahol tudatalatt elkezdett a vállás gondolatával foglalkozni. Ez még nincsen, nem látható a felszínen, viszont az, hogy már feltűnnek neki dolgok, amiket korábban nem vett észre, vagy nem tulajdonított neki jelentőséget, az viszont nagyon is lehetséges, hogy amiatt van, hogy itt a tudatalattiában elkezdett eljátszani a gondolattal, hogy mi van, hogyha ezt így most befejezzük, akkor hogyan lesz, mint lesz. Szóval ilyen módon. Na, de akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban hogy gondolnak egymásra. Itt is kettőt kérek mindkét fél részéről, hogy mit gondolnak egymásról a felek, tehát először kettőt kérek, hogy hogyan gondol a középső személy a harmadik félre. Hogyan gondol a középső személy a harmadik félre, mit gondol vele kapcsolatosan. És a harmadik fél a középső személyre. Úgy látom, hogy a középső személy úgy gondolja, hogy ez egy lelki találkozás. Tehát, hogy a kettejük találkozása az valójában nem véletlen, hanem a lelkeknek az összeillő, vagy a hasonló lélekkel rendelkező egyedeknek, vagy egyéneknek a találkozása volt az ő, vagyis hát lett az ő kapcsolatuk, és akkor itt a lelkészre kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg erről még. És a látogatásra is kérek.
hát elég sok nehézség van, hogy ők találkozhassanak, de ott van a féltékenység és mind nehézség, ott van a hármas kapcsolódás, az, hogy nem lehetnek együtt, és még az is ott van, hogy valójában nem is tudja, hogy mit szeretne, illetve hogy mi az, mit akar ő tulajdonképpen. Úgy látom, hogy itt bizonytalanságot él meg, még a saját kívánságait illetően is, ugyanakkor pedig nagyon sokat gondolkodik azon, hogy ő ténylegesen mire vágyik, és mennyire fontos az ő életében a pénz és az anyagiak, és hogy ezzel mit kezdjen. És ez nagyon-nagyon nem mindegy, hogy ezt milyen mélyen süllyed bele az anyagi világba ez a középső személy, mert ha túlságosan fontos, na az szokott azzal járni, hogy akkor döntésképtelen lesz, és akkor évekig, évtizedekig húzódnak kapcsolatok, hitegetések, és az már az már a nem tisztességes kategória az én gondolatom szerint, mert az megtörténhet, hogy bejön egy harmadik a képbe, amíg kiderül, hogy ők mennyire szeretnék, vagy szeretik egymást, vagy mennyire jól tudnak együtt működni, addig még csak-csak. De hogy utána, amikor a pénz miatt ő nem lépi, és nem választja ezt a harmadik felet, na ott már, az már ottan nem. Illetve mindig egy ilyen hármas kapcsolódásban mindig az a kérdés, hogy miért jött az életemben ez a harmadik fél? Miért jött? Mit akar ő nekem megmutatni? Mit kell, mi nem jó nekem a másik kapcsolatban? Mi az, amit ott hiányolok, és valójában hiányzik-e, vagy csak én hiányolom? Volt-e valaha a társam a másik kapcsolatban, a párom, azoknak a tulajdonságoknak a birtokában, amit hiányolok, vagy csak én képzeltem rá, és egy idő után lehult a szememről a hályog, és már nem annak látom, aki volt, vagy egyáltalán mivel ruházom, vagy ruháztam én fel a régi társamat, és ezt a harmadik felet mivel ruházom fel. Szóval egy ilyen hármas kapcsolódásnál mindig ezek a fontos kérdések, és a középső személynek ezekkel kellene szembenézni, na hát a legritkább esetben teszik ezt meg, mert valójában ezért jön az életünkbe a hármas kapcsolódás. És a harmadik fél részéről pedig hát úgy gondolja, hogy a középső személynek a múltja az tele van hazugságokkal, már úgy értve hazugságokat, hogy ő magához nem volt őszinte, hanem ilyen, amit az előbb is mondtam, hogy rávetített a társára, akivel együtt él, arra rávetített dolgokat, és azt hitte, hogy az a valóság, és aztán amikor kezdett már felszállni ez a rózsaszín köd, akkor pedig kiderült, hogy hát ő azzal már nem tud mit kezdeni, és ezt gondolja a harmadik fél, de akkor az ajándékra kérnék szépen. És a hamisságra is kérek. Hát, ami még közben jött, az is, hogy lehet, hogy ez a harmadik fél eléggé merev elkölcsökkel rendelkezik, eléggé furcsa neki ez a mostani helyzet, hogy ő ilyenbe keveredett, hiszen ő úgy gondolta, hogy ő aztán ilyet soha, és azon is elgondolkodik, hogy akkor a középső személy ezt akkor most hogyan, mert itt is van a hazugság, tehát hogy lehetséges, hogyha a másiknak hazudott, vagy a másikkal kapcsolatosan hazudott magának,
akkor vele szemben miért ne tehetné ugyanezt. Tehát ott az előbb már kijött itt a féltékenység itt a harmadik fél részéről is, és most pedig ezek a kétségek jönnek fel benne, de az ő részéről inkább azt gondolnám, hogy neki azt kellene, azokat a kérdéseket kellene feltenni minden harmadik félnek, hogy ő miért egy olyan személyhez ragaszkodik, akinek nem ő az egyetlen. Miért értékeli le magát? Miért gondolja, hogy ő neki csak egy ilyen foglalt személy az, aki meg tudná adni a boldogságot, és nem az, aki teljes mértékig szabad és független. Miért nem bízik például magában annyira, hogy ő képes egy független személyt is elvarázsolni, és azzal is ilyen kapcsolatot létrehozni. Ez minden esetben igaz, amikor harmadik feles kapcsolódás jön létre, hogy ezeket a kérdéseket harmadik félnek fontos föltenni, mert biztos 99% bizonyossága mondom, hogy ott mindig van egy önértékelési zavar a harmadik fél részéről, hogy ott mindig van az, hogy nem vagyok elég jó, nem vagyok elég fiatal, öreg, szép, okos, gazdag, sorolhatnám a végtelenségig, tehát hogy ott mindig van a háttérben egy olyan gyermeki sérülés, ami ezt indokolja, hogy ő neki egy hármas kapcsolódásba kell bele mennie. És ez nem zárja ki, amit most mondtam, azt, hogy az ikerlángoknál, és én csak is kizárólag az ikerlángokat mondanám, a lelkitársakat nem sorolnám ide, az ikerlángoknál lehet ez nehezítő körülmény, de pontosan ezért, hogy amit elsoroltam, az előbb a középső személynél, és most a harmadik félnél is, hogy nekik muszáj ezeket a kérdéseket feltenni, megválaszolni és helyére rakni. Tehát ott ikerláng kapcsolódásnak kifejezetten ez a célja, hogy ezeket a dolgokat, mindent helyére kell rakni. De ahol nem ikerláng kapcsolódásról van szó, ott is ezek az alap kérdéseket meg kell válaszolni és fel kell dolgozni, és az ikerlángoknak van még ezen kívül más, a nem ikerláng kapcsolódásnál, viszont ahol csak sima harmadik feles kapcsolódásról van szó, ott egyéb más feldolgozandó kérdések vannak, amiket meg kell válaszolni. Ha például már régóta tart egy ilyen kapcsolat, akkor azt is, hogy miért a harmadik fél részéről, miért nem tud ő leválni róla, a középső személy meg, hát amit az előbb mondtam itt az értékekhez való ragaszkodásnál, tehát hogy neki kell ezt így magában átgondolni, átnézni, megvizsgálni és meggyógyítani. És az megint csak ilyen, nem vagyok elég jó, például a szüleimnek, például a tanítónénimnek, például az óvónénimnek, a testvéremnek, a nagymamámnak, a valaki, aki rám testálta, hogy nem vagyok elég jó, ezért ott is nagyon durván ott van a középső személyben, aki nem tud döntést hozni, ott is ott van a hozott sérülés, akár karmikusan is hozhatta, hiszen ez az érzés, ezek születhettek az ősöknél, a nagyszülőknél, a dédszülőknél, vagy még attól korábban is, de az már egy másik kategória, amit az előbb elmondtam, tehát az alapként mindenkinél ott van, amit gyógyítani lehet és kell is, hogyha bármit szeretne az életben, valami jobbat ettől. Na de megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt, és akkor az együtt élő társ mit érez a párja iránt, lássuk. Hogyan érez a párja iránt, mire vágyik vele kapcsolatban,
és a középső személy a társával. Na, hát azt látjuk, hogy ez a társnak lennének vágyai. Ugye az előbb is az elsőnél kijött, hogy neki már ott gyanús, hogy ott valami változott, és ez megint megjelent az érzéseinél, és akkor a vágyra kérnék szépen még. És a levélre is kérek. Lehetséges, hogy a múlthoz képest jelentős változás állt be, és elég hirtelen ebben a téren, tehát az ő testi kapcsolódásuk vonatkozásában a középső személynél nagy változás állt be, és ettől úgy érzi, hogy megromlott a házasságuk, megromlott a kapcsolatuk, amiatt, mert hogy a középső személynek fáj a feje, éppen valami baja van, most nem tud találkozni, ja, mindenfélét tud ilyenkor kitalálni, és eközben a középső személy pedig hát nagyon gondolkodik, és akkor a gondolatra kérnék szépen. És a szerencsétlenségre is kérek. Nem kifejezetten érzi jól magát így ebben a kapcsolatban, ilyen formán. Az ő részéről azt látom, hogy ő nem nagyon van itt már ebben a kapcsolatban, így energetikailag ott benne. Itt a megszokások, azok, amik működnek, ha, mint látszott az elején, esetleg gyerek is van, akkor azzal kapcsolatos ügyintézés, vagy intézkedés, vagy intézendő dolgok, azok lehetnek. Ugyanakkor pedig nem látszik, hogy ő neki olyan nagy tervei lennének ezzel a kapcsolattal, miközben a társa azért ő még küzd. Itt a középső személy nem küzd. Ő sokat agyal rajta, de nem a kapcsolaton agyal, hanem hogy mi történik. Igazából azt hiszem, hogy össze van zavarodva, és ő maga sem tudja, hogy mi folyik itt közben. És ő most azt próbálja igazából, igen, azt érzem most, hogy ő nem tudja, hogy mi van itt. Teljesen felborult az élete, és nem tudja, hogy mit kezdjen vele. És nem az érzésekkel van elfoglalva, még arra sem tud figyelni, hogy most ne bántsa meg nagyon a másikat, a társát. Nem tud erre fókuszálni, csak magával tud, mert annyira sok és nehéz az, amit ő neki most úgy cipelni kell, vagy ami most így megjelenik az ő energiájában, hogy ő ezzel nem tud többet csinálni, vagy kezdeni. Na, akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolódásban mit éreznek egymás iránt. Mit éreznek egymás iránt? 2 kérnék szépen. A középső személy részéről mit érez? És a harmadik fél hogyan érez a középső személy iránt? Hát nagyon váratlan, ugye itt, amit az előbb mondtam, hogy őt nagyon váratlanul érte ez a kapcsolódás, nem tud vele mit kezdeni, egyszerűen nem tudja feldolgozni, mert annyira váratlan volt. Még a harmadik fél is
annak is egy ilyen újdonságélmény ez az egész, viszont a kettejük között meglévő távolság, vagy pedig egyes esetekben lehet a munka, az a közös munka, vagy a közös dolgok, amiket így együtt megélnek a távolság ellenére, az újdonság, újszerű az egész. Na és akkor az özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy ő mit érez. Ezt hova viszi. És a váratlan örömre kérek. Hát láthatóan a középső személyben rengeteg félelem van, hogy mi történik, vagy mi lesz ő vele, mi lesz így a meglévő kapcsolatával, mi lesz az ő reményeivel, reméli, hogy jó irányba fordulnak a dolgok, hogy szerencsés lesz az ő élete, és ugyanakkor pedig azt is látom, hogy időről időre kétségbe esik, és főleg amikor így magában néz és próbálja helyre tenni az életét, vagy a dolgait, akkor az őt teljesen kétségbe ejti, de azért ejti kétségbe, mert ami az előbb ott már kijött, hogy ő túlságosan beleragad az anyagba, túlságosan arra fókuszál, hogy mit veszitek, és itt most nem fogom elismételni, de azt, amit az előbb kérdéseket föltettem, tehát, hogy hogyan jutott ide, azt kellene itt most újra azokat a kérdéseket tegye fel, itt javaslom mindenkinek, aki ilyenben van, hogy amit ott az előbb kérdeztem, ezt írd le egy füzetbe kézzel, nem géppel, kézzel, és aztán a kérdéseket, és aztán utána szánj rá időt, hogy napokat, hogy megválaszolt, hogy mi történt, mi volt, mit gondoltál egy kérdéssel kapcsolatban, a múltban hogyan élted meg, és most hogyan éled meg, és ezeket írd le, mert amikor így elkezdünk ezzel dolgozni, akkor jönnek ki azok a tudattalanunkban lévő, ki nem mondott, sok esetben a társadalmi elvárásoknak teljesen szemben ellentmondó és szembe menő gondolatok és érzések, meg a családnak, hogy jaj, mit szólnának hozzá, hogyha én ezt tenném, és ilyenkor tudnak előjönni például azok, hogy lehet, hogy én már évekkel ezelőtt is ilyen gondolataim voltak, és akkor, sőt biztos, tehát, hogy ilyen kapcsolatot hoztál be az életedbe, az biztos, hogy ez már jó régóta ott van benned, de ezeket ki kellene kutatni, és így a legegyszerűbb módja. És ugyanezt javaslom, ezt a technikát javaslom a harmadik félnek is az ő kérdéseivel, hogy miért. Ez egy jó szembenéző technika lehet, hogy elkezdjen dolgozni, mert hogy itt lehet a videót nézni, de ez nem fog megoldást hozni, egészen biztosan nem, megtudhatjátok belőle, hogy mi történik bennetek, körülöttetek, de nem fogja meghozni a megoldást, és ha várakozásra játszotok, akkor az inkább a sokkal bonyolultabb szituációkat generálja. Lehet, hogy eddig még nem voltak konfrontációk így a társal, vagy a társnak vagy a rokonsággal, de még az is előjöhet, szóval így belegondolni is rossz, hogy ezen kívül még mi minden történhet. Na de megnézzük a gyermeket, hogy a harmadik fél részéről mit jelent itt a gyermek. Bizony, a katonatisztre is kérek.
itt az elbizonytalanodás, tehát amit az előbb mondtam, hogy lehet, hogy itt nagy anyagi különbségek vannak, és az is megjelenik így az érzéseiben, a félelmeiben, a kétségei itt vannak, és ezen mind-mind gondolkodik, ugyanakkor itt van nála, hogy az ő részéről ott van a tiszta szerelem, a tiszta érzések, tehát ő az, aki hát úgymond maga előtt is felvállalja ezeket az érzéseket, a többiek azért annyira nem. Azoknál így, ha vannak is, el vannak rejtve, és mint ahogy a középső személynél mondtam, neki annyi a hirtelen a nyakába szakadt probléma, hogy ő ezzel nem tud foglalkozni, hogy érzések, mert ő teljesen magával ragadja a sodrás, mondjuk így. Viszont ha itt van és nézi ilyen videót, akkor most már éppen ideje, hogy leüljön és elkezdje ezeket írogatni, amit mondtam. És a harmadik félnél is már láthatóan egyszerűen ő sem tudja, hogy mit kezdjen, ő csak azt érzi, azt a mérhetetlen szeretetet éli meg itt a középső személy felé, és ideje tisztázni, hogy kivel kapcsolatosan volt már benne ilyen érzés, volt-e valaha ilyen érzés, de ha nem volt, akkor a szülei és a rokonai és azok iránt milyen érzések voltak benne, és egyébként ezeket feldolgozni, mert ez mind-mind, és javaslom még a weboldalon elolvasni a belső gyermekre a blogbejegyzéseket, mert ott bizony választ kaphattok ezekre a esetleg felmerülő kérdésekre, és azzal tovább tud segíteni benneteket, mert, mint mondtam, nem véletlenül jön létre, és nagyon-nagyon nehéz helyzetben van itt a harmadik fél is, láthatóan, de akkor megnézzük, hogy hogyan alakulnak a kapcsolatok a következő 1-2 hetes időszakban, ameddig újra megnézzük, úgyhogy a együtt élő társ részéről hogyan alakul az ő közös életük, és a középső személy részéről hogyan alakul az ő közös életük. Hát láthatóan itt azért változások lesznek. De megnézzük, hogy itt a hűségre, nem, az utazásra milyen változás lesz. És a hűségre kérek most. Mintha itt kiborulna a liszt, minthogyha itt az együtt élő társ részéről elszakadna a célra, és azt mondja, hogy nem, akkor öntsünk tiszta vizet a pohárban. Mi történik itt? Ő próbál hűséges lenni, próbál kitartani, de mi történik itt? Ezek nem egy kellemes időszakot jeleznek elő, és közben a középső személy pedig egyre inkább azt érzi, hogy kiüresedik ez a kapcsolat, és a kevés pénzre kérek. Egyre bizonytalanabb az érzéseit illetően, és azt is, hogy azt se tudja, hogy mire vágyik, igen, pontosan a házasságra is. Itt a háttérben valami nagyon feszült rezgést érzékelek, tehát, hogy itt olyan, mint hogyha vagy robbanni fog, ez hirtelen valaminek kapcsán kiderülnek, vagy nyilvánosságra, vagy felszínre kerülnek dolgok, és így bum, kirobban az egész, vagy pedig már az emberek, tehát a társ és a középső személy nem bírja elviselni ezt a belső nyomást, és akkor ő belőle kezd el így ömleni a szó, ő belőle robban ki ez az elfojtott energia, hogy akkor mi van itten?
Hát mindenképpen azt javaslom a középső személynek, mielőtt ez bekövetkezik, azt az írást csinálja meg, hogy legalább magával jöjjön tisztába, mert hogy utána meg épp elég lesz majd az együtt élő társal ezt lejátszani. És ugyanezt javaslom az együtt élő társnak is, mert eddig még neki nem mondtam javaslatot, hogy ő ugyanígy tegye fel a kérdéseit, pontosan ugyanazt, amit a középső személynek elmondtam, és hogy mi volt a illúzióval kapcsolatban az ő részéről, mit vetített rá, mit projektált, mi volt az, amit ő egyszer csak eltűnt a varázslat ebből a kapcsolatból, vagy ha nem tűnt el, vagy szóval, hogy egyáltalán ezt ilyen módon elemezze ki, gondolja végig. Lehet, hogy férfiak nem szoktak így gondolkodni, de mindenkinek eljön az életében az a pillanat, amikor muszáj ezzel foglalkozni, mert a jövője, az élete a tét, és itt tényleg az élete a tét. Itt ennek a társnak az eddigi megszokott élete borulhat fel, legalábbis a lapok szerint a következő időszakban. Ez mindenkinél máskor történhet, lehet, hogy tényleg egy-két hét, egy-két hónap, de akik itt vannak, azoknál ez az energia jellemző, ott erre sor kerül, és akkor ezt megelőzendő legalább magatokkal legyetek tisztában. Ezt mindenképpen megfontolásra javaslom. Na és akkor megnézzük, hogy a harmadik féllel való kapcsolat hogyan alakul a következő egy-két hétben, és akkor a középső személy részéről nézzük. És a harmadik fél részéről. No, hát a középső személy ő gondolkodik, a múlton, jelenen, jövőn, az ajándékra kérek. És a gondolatra is. Elképesztő méretű vágy és szenvedélyt érzékelek itt, amivel nem tud mit kezdeni. Itt ebben a kapcsolatban, itt a harmadik fél felé próbálja legyűrni magában, de olyan, mintha itt itt ő elvérzik, nem bírja, ezzel nem tud mit kezdeni. Olyan új érzéseket tapasztal meg, amilyet életében még soha, és ezzel nem tud mit kezdeni. Legalábbis a következő időszakban ilyen lehetséges. És a harmadik fél, ő pedig a teljes bizonytalanságban és a teljes kétségbeesésben lesz. A kevés pénzre kérek. És a pénzre is kérek. Ez a kétségbeesésnek a megnyilvánulása, tehát minden szempontból féltékenységek benne saját magában, a féltékenység gondolata, a bizonytalanság, hogy most mi fog itt történni, lesz ebből valódi kapcsolat, vagy az akadályok mindent megnehezítenek, és mindent megakadályoznak a nehézségek. Meddig tart ez vajon? Érdemes ebbe energiát tenni, de mégis, és akkor tehát ilyen tényleg kétségbeesésnek az energiája van itten. Még akkor itt a harmadik félnek és a középső személynek is a kérdésekhez hozzátenném azt is, hogy érdemes még azt is átgondolni, hogy milyen a másik. Mennyire, főleg a középső személynél, mennyire jön ki
a meglévő társal, mármint világnézetileg, szokásilag, habitusilag, és mennyire jön ki a harmadik féllel, vagy csak itt ez a mérhetetlen szenvedély van benne, vagy ez a nagyon erős szeretetérzés. De a mindennapok szintjén ezt nem tudnák megérni, nem tudnák megvalósítani, vagy túl nagy engedményeket kellene tenni, vagy túlságosan más habitusú, mert amíg udvarolgatunk, addig nagyon jó, hogy az egyik ilyen hatalmas lendülettel jön-megy, a másik pedig követi, mert hát nagyon szerelmes. De egy idő után, amikor már együtt kell élni, akkor ez, ha nem tudnak közösen elcsendesedni, és közösen csak úgy otthon lenni, pihenni, akkor, mert az egyiknek mindig menni kell. Ezt például egy ilyen összeillőségvizsgálatnál szoktam látni, hogyha nagyon eltérő a két személynek egy-egy bolygóállása, akkor ott bizony ez nagyon nagy problémákat vetít előre, és ezeket érdemes így megnézni. Minden szempontból érdemes erre ezt így átgondolni, mert most úgy látom, hogy itt mindkét kapcsolatban itt annak az időszaka következik, hogy a feleknek magukba kell nézni, és akkor majd hogyan folytatódjon tovább az életük, a sajátjuk is, a közös is, és ezek mutatkoznak meg. És nagyon köszönöm, hogyha itt voltál és megnézted, és remélem, hogy olyanok is nézik, akiknek nem ez a felállás, a női nézők is nézik, mert hogy most olyan kérdésekről és egyebekről beszéltem, amit azt hiszem, hogy nem nagyon szoktam. Másik videókban biztosan nem beszéltem még róla. Úgyhogy remélem, hogy ezzel tudtam segíteni, és ha megírjátok kommentben, meg hogy mennyire megvalósíthatónak tartjátok ezt az egészet, meg hogy hajlandók vagytok egyáltalán ilyenre, hogyha hármas kapcsolatban vagytok, hogy egyáltalán nekiálltok annak, amiket így mondok, ötleteket, hogy hogyan tudtok segíteni magatokon, anélkül, hogy ezért pénzt kellene kiadni bárkinek, mert hogy azért csinálom a videókat, hogy ezeket így részletekben megosszam, és ha valaki követi és megcsinálja, akkor bizony nagyon-nagyon sok, nagyon előre juthat. Úgyhogy ha ezt megírjátok, azt nagyon köszönöm, és a lájkot és feliratkozásokat is köszönöm, és ezzel is tudjátok támogatni a csatornát, hogy ilyen ingyenes videókat csináljak, és tudjak nektek ötleteket, tippeket adni, hogy hogyan oldjátok meg, mert ezeken keresztül kell menni, így vagy úgy, és mint mondtam, lehet a könnyebbik utat választani, amikor beleálltok, és lehet az elodázás taktikáját is választani, de azzal nem fog megoldódni, és jönni fog más nehézség, jönni fog még nagyobb problémák. Szóval ezt nem fogja az idő megoldani. Bárki gondolja ezt nem fogja. Ebben biztos lehet mindenki, aki ilyen kapcsolatban van, hogy itt nem fog az idő semmit megoldani, csak akkor, ha ti. Illetve nem, ebben az életben biztosan nem fogja megoldani az idő. Köszönöm. Ha személyes szeretnétek, vagy egy személyes konzultációt, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Ott is meg tudjuk nézni a ti eseteteket, de tudunk beszélni arról, hogy ezt hogy mit kezdjetek ebben egy ilyen helyzetben. Tudok segítséget is adni hozzá, ötleteket, hogy hogyan, de elkezdhetünk karmaoldásokat is, amit hozott karmátok. A kettő együtt jó, tehát dolgoztok a saját életbeli, azokon, amiket elmondtam, és egyúttal dolgozunk a hozott örökölt karmákon is, és aki olyat mond, hogy erre nincs egyikre vagy másikra szükség, az nagyon távol áll a valóságtól, mert mindegyiken dolgozni kell, tehát hogy így ezek a kapcsolódások, ezek már ilyen nagyon erőteljes
és nagyon feloldandó nehézségekre akarják felhívni a figyelmet, úgyhogy ezt mindenkinek azért javaslom, hogy így akkor érdemes. Köszönöm, és kívánom mindenkinek a legjobbakat. Sziasztok!